Így jó. Na, sziasztok, én Ricsi vagyok, és ebben a videóban GTA-zni fogunk. Na, elsőbb inkább bemutatom a Zentornót, és nem fogunk trollkodni, ha minden igaz. Nem szeretnék. Egy olyan max 5 perc, azt ennyi. Hogy ne legyen 5 perc. Bemutatom, azt visszaviszem azt. Ja. Egy kis videót csinálok csak. Nagyon menő. Nem vettem amúgy. Egy nő vitte, és elloptam tőle. Ez a legjobb. Bocsánat. Na. Hogy. Anyás, ez fel van tuningolva. Hogy nem. És ez ugyanaz. Ugyanaz, csak nincsen spoilerje. De szar. Ez egy kis kocka autó. Na mindegy. Menjünk tovább. Vissza a garázsba. De mind köröznek. Na, készítsük ki akkor a zsarukat. Nem érdekel. Amúgy. Például ezzel. Egyet-kettőt lövök egy fejébe. Jó, kész, az meg is döglött, vagy nem tudom. Mindegy. Az meghalt. Seggen lőttem. Szép. Az fejen lőttem, mint az állat. Na, lőjük szét ezeket. A rendőröket, ha már ide jöttek. Ezt menjünk el egy rendőrautóval. Na, nem viszem. Szívesen. Szép. Az igen! Az szép! Ne, ugrassunk egyet a rendőrökkel. Ugrassunk, nem érdekel. Ez nagyon lassú az autó néha. Mindegy. A jó édes anyukádat, he. Na jössz? Jössz? Jó, még ide értünk. Az szép. Ugratsz velem? De nem jön. Már. Szeretném, hogy ő is ugrasson. Ők is. Az mi volt? Az igen. Júj. What the fuck, ja. Én is ezt mondanám. Anyás, még kik jönnének? Ez az autóval baj lesz, nem fog felrobbanni. Átmenjünk akkor ebbe. Gyorsan, a hajtaja sincs, az jó. Gyorsan kiszállt. Ezt megvettem most a sráctól. Na, menjünk. Így inkább nem menjünk. Fa! Az mi volt? Gyere, gyere, gyere. Gyere, gyere, gyere. Ez mi fordul le? Az mi volt?
Ti is láttátok? Nem tudom, na mindegy. Milyen autó? Semmi. De elvileg, ha bemegyünk, de akkor semmi értelme sincs. Nem lehet bemenni, amíg nem rázom le a rendőröket. Na, mi történik? Kedves fiaim. Jöttök, ugye? De szupatom őket. Azán fak. Azt kimutatta a középső ujját. Inkább ne hajj meg. Jössz velem, ugye? Az szép. Azt láttátok? Go, meg fenn fog robbanni. Ezt fel fogom rakni, ezt a videót. Akkora káosz nekik. Fel is robbant. Szép. Haltok meg. Anyás! Majdnem megölt a... Ja. Hadd ne mondjam ki. Meg ne öljenek, Istenem. Ez a videó, ez tök jó. Lesz. Na mindegy. Megint ugrassunk egyet velük. Azt hittem, hogy azt bevittem a gumi alá. Te is jössz, ugye? Vagy várjál meg. What? Ezt nem értem. Esik az eső közben. Na jön valaki velem? Jesus Christ. Jöttök? Fiaim. What the fuck? És megöltek, mert nem figyeltem előre. Szép. Szép. De amit bent műveltem, Na. Go. Nem levontak 390-et. Na mindegy. Szeretném, hogyha meg lenne olyan... Ha kb. Meg lesz a... olyan 10 vagy 5 like. Szerintem jönni fog a következő rész, csak akkor. Az 5-10, nem tudom melyik lesz. De a 5, vagy a 6, vagy a 7, vagy a 8, vagy a 9, akkor jön a kövi rész. De ez csak rajtatok múl, aki engem néz. Például. Na, én búcsúztam. Sziasztok!